Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, szevasztok, én Miskovics Marci vagyok, egy újabb, így készült adáshoz érkeztünk. Manuel Fit Azaria Toxic című dalához forgatunk, hogy hogyan készül, most figyeljetek. Egészen új szerepben láthatunk téged, ördög, busz, kamion vezető lettél itt a Manuel Azaria klipforgatáson, Toxicon. Mit érzel most? Sziasztok, hello! Most fogunk éppen elindulni, és fel fogjuk venni Azival a autós jeleneteket, egy ilyen teherautóval, és rám hárult az a ékes szerep, hogy vezethetem a buszt. Amúgy be kell valljam az őszintét, szerintem minden gyereknek a vágya, hogy ilyen nagyobb autókat vezessen, és most én is legalább kiélhetem ezt, és használhatom a jogsimat. Közben indulunk, megyünk! Merre fogunk itt menni? Tehát, hogy nyilván kevésbé rázós utat kell találni a fiúknak, hogy tudjanak jó felvételeket csinálni? Alapvetően itt most logisztikailag azt próbáltuk meg kitalálni, hogy a csepeli raktárunkhoz közel legyünk, és innen be tudjunk rakni bútorokat, meg az egyéb világisítási eszközöket. Innen tudtuk depóztatni a stábot, és alapvetően igazából legendás Csepel környékén fogunk menni itt az autóval. Manukám, itt vagyunk a Toxicnak a második forgatási napján, mert ugye ezt megelőzte még nagyon régen egy ilyen kecskés jelenet. Egyrészt, miért tolódott ennyit a második forgatási nap, másrészt pedig, hogy érzed magad? Hát ugye az első forgatási nap az még a Toxicnak a végéhez kellett, tehát hogy ott azért még tudtuk, hogy el fog telni egy kis idő, amíg megérkezünk majd a Toxic klippel, úgyhogy az nagyjából szerintem ilyen, nem is tudom, ilyen október vége fele lehetett a forgatás. Nem, ott még jobb idő volt, igen, még jóval. Ja. De most elérkeztünk ide és leforgatjuk a Toxicot, ez az első forgatási nap, holnap a második. Most a mai napon Azinak a jeleneteit forgatjuk le, és holnap meg az enyémeket. Azt hiszem, hogy ennyi, amit el tudok erről mondani, és jól érzem magamat. Köszönöm szépen. Most voltatok egy lakásba, forgattatok Azinak a részeit, itt viszont egy nagyon nagy ilyen teherautószerűség van mögöttünk. Mi fog itt történni? Mit tudsz? Mi lesz ezzel a teherautóval? Ennek a kocsinak fel lesz nyitva majd a hátulja, belülről fogjuk videózni, hogy Azi egy ilyen szoba díszletnek berendezett valamin egy kanapén ül, és akkor annyit látunk, hogy megy az autó, és közben meg így kifele kamerázunk, és látszik a háttér is, meg Azi is, ahogy tolja a szájszinkront. Hát Manukám, nagyon szépen köszönjük, kíváncsiak vagyunk, hogy milyen lesz a videóklip, meg hogy milyen lesz a forgatás. Figyeljetek, mi addig leszedjük a labdát. Manuel Fit Azaria Toxic második napján vagyunk itt az óbudai gázgyárban. Bence, hogyan állt össze a koncepció? Ez nagyon régóta húzódik ez a klip, ugye már vettetek régebben ősszel egy jelenetet ehhez. Hol tart most a folyamat? Hát igen, nagyon régóta húzódik ez a klip, de igazából szerintem nem is feltétlen baj, mert pont volt idő arra, hogy teljesen kiforjon ez a koncepció. És itt igazából megint csak a Manuval közösen összedugtuk a fejünket, és egy koncepciót megálmodtunk, ami eléggé összetett és eléggé bonyolult, de reméljük, hogy szeretni fogják. És mi okozza az összetettséget, vagy a bonyodalmat? Tehát, hogy hány helyszín van, mit látunk benne, hogy a Toxic nyilván azért egy szakítást, egy érzelmi hullámvasutat dolgoz fel, de hogy mit fogunk látni a videóklipben? Igazából mondhatjuk azt is, hogy egy konkrét sztorit mesél el a dolog, csak kitérünk különböző fázisaira, részleteire, és úgy mutatjuk be ezt a Toxic érzést. Közben itt magamban, hogy akárhányszor forgattunk közösen, szerintem 90%-ban ezt a kérdést már megkaptuk, és ugyanazt a választ fel is tett, meg is
is válaszoltuk. Mármint, hogy? Hát, hogy hogy elmondtuk azt, hogy ilyen érzelmi hullámvasutak, és akkor egy ilyen szerelmi... Mindig abban vagy, hát mit lehet csinálni? Mindig ilyen zenéket csináltam, csak vicces, itt magamra rögtem ezen, ja. De Manukám, viszont vannak visszatérő elemek, például a Mackó, ami ugye már előző klipjeidben is benne volt, ez ajtó ugye nyilván, ami végigkíséri az egész albumot. Vannak még ilyen elemek, ilyen visszatérő érdekességek, elemek? Hát most szerintem, ami a legfontosabb volt, talán az ugye az ajtó, ami így végigkísérte ezt az idegen album klipszempontból trilógiát, ugye, ami kezdődött a zombival, a popstáron át, és most befejeződik a toxikkal. Azt hiszem, hogy az ajtó volt, ami ilyen nagyon megragadható jelképe volt ennek az egésznek. Amit magára is várta, Manu. Igen, amit magamra is várta. Tényleg már rajtad is van? Itt is van, ja, tesó, megmutatom. Ja, még a sold out nincs, azt láttam, de hogy az ajtó már megvan. Majd meg lesz, tesó. Fölgyulladt itt az ajtó is, fölgyulladt itt a Maci is, fel fog még valami gyulladni, vagy pedig ez ennyi, és elengedtük végleg, és Manuel is lezárta a nehéz időszakot az életében, és ezzel próbáljátok szimbolizálni képileg? Így van, ahogy mondod. Többet már nem gyűjtögetünk a forgatás előtt, de hát ja, szeretünk magad, gyűjtögetni. Magad nevében. Igen, még lehet, hogy valamit meggyújtunk. Itt vagyunk egy gázgyárban végül is. Na figyeljetek, hogy készül a második nap. Most kezdünk a forgatás végére érni, alapvetően 3 elég kemény nap van mögöttünk, ebből elég sokat voltunk szabadba, és így azért télen ez egy elég fárasztó és kemény. Embert próbáló dolog. Így van, abszolút. Hogy látod a végét, tehát hogy sikerül időbe befejezni, vagy lesz némi csúszás, milyen most így a közös munka a stábba, jól haladtok-e? Nincs késés. Nem lehet késés, mert akkor túlóra van. Alapvetően nem, hát ez nem probléma, de teljes mértékig tartjuk a timingot, tök jól haladunk, alapvetően mindenhol időben tudtunk végezni, úgy érzem, hogy amúgy elég összeszokott a stáb, és jól működik minden.